berendezést alaphelyzetben most standby-ba találjuk, de a státusznál ugye találunk egy autó és egy drain menüpontot. Mindenféleképpen a tartályok cseréje vagy karbantartása előtt, vagy bármilyen hiba megállapításnál ezeket le kell engedni. Most a drain-t elindítottuk, ami annyit takar, hogy a berendezés most elkezd szépen üríteni. Halljuk is tökéletesen. Nem tudom kiszedni, ezt le kell fúrni. És itt alul szépen ürülnek le a tartályok. Nagyon fontos a kivitelezésnél ez a csészés megoldás, ez a leírásban szerepel, ennek így kell lennie, mindenféleképpen.